néhány fiatalember, akit magas rangba töltöttek be a hadseregben. Éppen kitüntette magát nagy vitézségével egy háborúban. 6534! 4428! 6800! 9900! 8564! 3512! 3528! 5500! Messina kormányzóját Leonátónak hívták. Beleért a palotájába a két hölgy. Hero, a lánya, akinek komolyabb volt a természete, és Beatrice, az unokahúga, aki élénkedély volt, és felvágták a nyelvét is rendesen. Leonato a palotájában a csata két hősének, Claudiónak és Benedettónak a tiszteletére hatalmas ünnepséget rendezett. Gyerünk mindenki! Közös fénykép a hősök tiszteletére! Claudio vagyok. Na és? Hogy vagy? Jól, hogy lennék? Hallottál a csatáról? Miattam nyertük meg. Meg a két barátom miatt. Miattam, meg miatta. Mi az ott a kezedben? Könyv. Van egy motorom. Most mit kezdjek vele? Gondoltam, elviszlek egy körre. Kösz, most inkább nem. Pedig ez a csajoknál beszokott válni. Én nem vagyok olyan, mint a többi csaj. Tegnap itt olvastam valahol egy könyvet, és kíváncsi vagyok a folytatására. Segítenél megkeresni? Olyan izgalmas volt az a rész. Annyira szeretném már a folytatását látni. De nem tudom, hogy hol lehet az a könyv. Ez az? Igen, az. Te ilyet olvasol? Persze. Te nem jársz a Júliával? Csak jártam. És milyen motorod van? Mit számít az? Köszi, fotózatok, csak nyugodtan felszállt. Nem zavaram. Így fordulok. Jobb profilom a legjobb. Na, megjöttél? Csak mondom, belőle a kép. Miért ott válaszolj? Elvesztetted a hallásodat is a csatában? Én? A hős? Hát nem hallod, mennyien üvöltenek itt, értem? Hogyan hallanám, amit te mondasz? Még te is engem bámulsz. Ne odasztid, hogy bámulnak! Nem rólad szól minden! Mit tudsz felmutatni? Mondd csak, hány embert töltél meg a csatában? Azt mondják rá, férfi a talpán. De aki csak a talpán férfi, az a nőkkel nem sokra megy. Most mit díszelek, feszülsz? Reklámozod magad ilyen fejjel. Amelyen mi bajod a fejemmel? A reggel fél órát álltam a tükör előtt, hogy jól nézek itt a tudásom. A fél órás végeredmény az ott a kicsit tönkre ment. A te fejedem, meg még a tegnap éjszaka is meglátszik. Ha! Beled az ígységbe, te magányos éjszaka ülj ki az ábrázatodra, azért ilyen savanyú a képen. Ránézek is, még egy óra múlva is égtöled a gyomrom.
ugye? Meg itt ez a kis barna is. A te szívedet senki sem akarja. Kinek kellene a király bohócának a szíve? Én a király bohóca? Mindenki előtt? Most ezt mindenki hallotta, mi? Ez a kis barna is. Na Isten hírével én magával végeztem.
utána reggel, Don Pedro, hogy Beatrice szerelmes Benedettóba? Igen, igen! Sosem hittem volna, hogy ezen a hetszer egy férfit is megszeret. Hogy én Benedettóba tanulunk bele, akár tudom én is utált. Pedig olyan eszeveszettem szereti a lány, hogy az már hihetetlen. A lány csak megjátsza. Akkor jól játsza, esküszöm. És honnan veszed, hogy szerelmes Benedettóba? Héro meséli, hogy egy éjszaka 20-szor felkelt, és ott kuporom egy cár hálóimbe, míg terelem körül egy lepedőnyi papíros. Aztán átolvassa, és azt sisogja. Benedetto és Beatrice egy lepedő. Miért nem vallja be neki, hogy szerelmes belé? Talán attól fél, hogy Johansson már kigújult a Benedettóhoz. Nem mindenek így. Jó volna, ha megtudnál valakitől. Mi értelme volna? Pedig olyan édes, drága lány. És milyen okos? Akkor nem, hogy Benedettót szeretni. Végeztünk, uraim. Engem szeret? Engem szeret, Juhé! Minden tisztességes szolgálatra kész vagyok, hogy ezt a házasságot segítsem. Pardon. Remélem nem áll semmi boldogság útjába. Borák, jó, egy szóra csak. Igen, uram. Claudio gróf Leonardo lányát készül elvenni. Az ám, uram. De én ezt simán megakadályozom. Micsoda? Na és hogyan? Egy év óta. Igen nagy becsületem van a Margarétánál. A Léró gobornájánál. Hát nem érti. Ne, mik az ennek az öresküvőjükhöz? Akármelyik éjszaka rá tudom venni, hogy Hérónak öltözve széget hozzon, hogy nője nem ére. Érte.
Nagyon jó terv. Na ide figyelj. Ha sikerül, ezen munkát kívánod. Talán azt hiszed, nem szeretlek. De ez majd kiderül. Jobb embernek fogsz tartani azután, amit most elmesélek. De hát mi a baj? A hölgy hűtlen. Ki? Héro? Ő. Leonardo hérója, a te hérod. Mindenki hérója. Mindenki hérója. Ezt nem hiszem el. Bizonyítékkal szolgálok. Tarts velem az esküvő előtti éjszakán. Ott mutatok épp eleget. Hozd magaddal a Claudiót is. De nem akarok tovább vádaskodni, míg ti magatok nem lesztek tanulni. Szörnyű napfordulás. Kivérett sorcsapás. Ezt mondjátok majd ti is, ha meglátjátok, mi következik. Hozzá minden egyes éjjel. Minden egyes éjjel kézzel. De az nem is volna olyan nagy baj, ha nem csinálnák ezt! És ezután más is csinálnának, mint... Szóval értitek, ugye? Na, és hogyha azt hiszitek, hogy ez még csak a kezdet, akkor jól hiszitek. Mert ennél most sokkal durvábbat fogtok látni. Nézzétek! Claudio! Én a teherben nem venném feleségül Hérót. Együtt vacsoráznak! Kifestették a szobromat. Talán még a Facebookra is feltették a közös képüket. Én ezt nem bírom. Másnap, amikor mindannyian összegyűltek, hogy megünnepeljék az esküvőt, Claudio és Héro a pap előtt érdepelte. Híveim! Minden ember a földön egyszer megtalálja a párját. Héro és Claudio is megtalálták egymást. Azért gyűltünk itt ma össze, hogy szerelmüket Isten előtt szentesítsük, s házasságunkkal megpecsételjük. Mielőtt elkezdődik a szertartás, megkérdezem az itt jelenlévőket, hogy tud-e valaki olyan titkos akadályról, mely a házasságkötés ellen szól. Nem lesz esküvő! Nem akarom magam lekötni egy életre egy ilyen címeres bujával! Mit beszélsz, gróf? Rosszul vagy te, hogy így beszélsz? Hallottuk! Láttuk, hogy múlt éjszakát férfi voltál, s kedvetetek töltötték, de fúj, gyalázat! Claudio, állják! Yeah.
onnan! Gyáva vagy! Én gyáva? Na itt vagyok, gyere, játsszuk le! Hé! Álljatok le! Itt ez a mocskos disznóid! Na most félek eljét a kis köcsögnak! Donald, kád az egész föl! Donald, kád az egész föl! Ő termelte ki! Ő mondja fel, hogy éreskedjen Margaritával, aki hírónak öntözött! Ah, jó! Másnap a bűbánó Claudio bocsánatot kért Leonardótól és Hérótól azért, amit tett. Másnap ünnepélyes fogadalomtétellel elvette Hérót feleségül, és hatalmas ünnepséget tartotta. És hogy a történet teljes legyen, Don Juan, aki a gaztettet kieszelt a menekülés közben elfogták, és az volt szigorú büntetése, hogy végig kellett nézni a bélőrök között a messzonait.